kicipeltette magát Párizsba, addig versenynek semmi eredetisége nem volt. Hiszen mindenki tudta, hogy lassan érő akár csak egy gyerek, míg költőtársai versenése hagyományosra tisztult. Addig ő az egyszerű, bár hangsúlyos dalformánál maradt. Előszeretettel beszél nem illendő dolgokról. Például istenkáromlás és szexualitás. Ez a vádbeszéd volt az egyik feladata a 10 csapat résztvevőinek. Természetesen, ahogy egy rendes tárgyaláson is illik, a védelem is megszólalt, magasztalva Adik Endre szellemi örökségét. A Lázár Ervin verseny egy évtizedek indult Szekszárdon, és a sikerét jelzi, hogy számos iskola tartja számon olyannyira, hogy évről évre visszatér a viadalra. A verseny kétfordulós, és a legjobb 10 csapat kap meghívást a szekszárdi döntőbe. Mindenféleképpen szeretnénk a mai korosztályt megszólítani, olyan szerzőkkel, akik már nyilván nem kortárs szerzők, a legtöbb esetben, hiszen valamilyen jubileumhoz kapcsolódik a kiválasztott alkotó. Törekszünk arra, hogy az úgynevezett fiatal generáció is valahol érintve legyen ezekben a feladatokban, tehát a kreatív nyelvhasználatra, a kommunikációs készségekre, a játékosságra, a humorra és az együttműködésre alapulnak a feladatok. Az idei vetélkedő a vizuális kultúra köré gyűjtötte a feladatokat. Legfőképpen azért, mert a mai fiatalok képekben kommunikálnak elsősorban, a vizuális kultúra érinti meg őket leginkább. Ezért lebukok készítése szerepelt nyilván a gyűjtő feladatok mellett az első fordulóban, illetve már a döntőbe kerülő csapatok egy-egy képvers elkészítését vállalták, vagy készítették el plakát formában. Aztán a döntős feladatok tovább vitték az elődöntő feladatait, és a plakát versekhez drámajátékot kértünk egy kiállítás alkalmával, egy beszélgetés zajlott nyilván a csapattagok között, ahol a saját képversüket bemutathatták, illetve azt a kort is megidézhették, amelyben Adi élt. Sok mindenért érdemes megrendezni egy ilyen anyanyelvi versenyt. Én azt gondolom, hogy a nyelvhasználat és a nyelvi kultúra emelése az a napi munkában is fontos, ez meg nyilván a koronája egy ilyen éves folyamatnak. Másrészt mindig nagyon jó megidézni azokat a szerzőket, azokat az alkotókat, akik nagyon magas színvonalon és mívesen használták az anyanyelvüket. Ez nyilván egy minta, és hát nem utolsó sorban az a közösségi együttlét, amit egy ilyen verseny jelent, és remélem, hogy úgy mennek el innen a versenyzők, hogy nem a drukkot élik meg, hanem azt a jó érzés és azt az együtt töltött időt abban a pár órában, amik velünk vannak. Az idő is egy relatív fogalom, ugyanúgy, ahogy ők utaznak együtt, és mindkét dolog ilyen megfoghatatlan, és az időt is néha annyira gyorsnak érezzük, és a versbeszélője is érezhette ezt az utazást, az utat nagyon gyorsnak. Nyilván ez a verseny, azokat szólítja meg, akiknek amúgy is van ehhez érzékük, és van motiváltságuk. Lehet, hogy alkotóként is valamilyen módon már foglalkoznak a nyelvvel, hiszen most például az egyik feladatban meglepő volt, hogy a tárlatlátogatást nem csak, hogy szövegkönyvbe ágyazták, hanem még versbe is szedték. Úgyhogy én azt gondolom, hogy az itt lévő munkákat nézve és végighallgatva reméljük, hogy ez egy ellenpont a hétköznapi tapasztalatokkal szemben. Melyek arról szólnak, hogy a fiatalok nyelvhasználata leegyszerűsödik, és a jövő felnőtt generációjának nyelvi kultúrája elkarcsosult. Ezt is próbálja felülírni a Lázár Ervin verseny.